itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok. Ez a kérdés, választatok. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább. Magyar vagyok. Magyar vagyok. Legszebb ország hazám. Legszebb ország hazám az öt világrész nagy területén. Egy kis világ maga. Nincs annyi szám, ahány a szépség gazdag keverén. Van rajta bérc, amely tekintetet vét a Kaszpi-tenger habjain is túl. És rónasága, mintha a föld végét keresné, olyan messze, messze nyúl. Magyar vagyok. Természetem komoly, mint hegedőink első hangjai. Ajkamra felfelröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi képem, magas kedvemben sírva fakadok, de arcom víg a bánat idejében, mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egekbe nyúló kősziklákat lát, nagy tetteidet, bajnok nemzetem. Európa színpadán mi is játszottunk, s milyen nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegi a föld kirántott kardunk, mint a villámot, éjjel a gyerek. Magyar vagyok. S mi mostan a magyar? Hold dicsőség halvány kísértete. Föltűnik, s lebúvik nagy hamar, ha vert az óra, odva mélyébe. Hogy hallgatunk? A második szomszédig alig, hogy küldjük életünk neszét, saját testvérink, kik rám készítik a gyász s gyalázat fekete mezét. Magyar vagyok, s arcom szégyenben ég. Szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk, nem is hajnallik még, holott másod már a nap úgy ragyog. De semmi kincsért, hírért a világon, el nem hagynám én szülőföldemet, mert szeretem, hőn szeretem, imádom, gyalázatában is nemzetemet.